telemetria segítségével olyan pici részleteket is láthatunk, ami mondjuk szabad szemmel nem látszik, amikor valaki mondjuk megy a másik mögött, és nem tudjuk, hogy mondjuk miért vannak az időben különbségek. Ezek a grafikonok pedig abban segítenek nekünk, amit ugye mindig le tudunk tölteni az autóról, hogy milyen gázpedálással, milyen fékerővel, hanyadik sebességen, milyen sebességgel mentünk éppen a pályának valamelyik szakaszán, és össze tudjuk hasonlítani, hogy azon a részen mennyi időt veszítettünk a másikhoz képest. Ezen a grafikonon most mit látunk? Ez a vonalgörbe, ez mit jelent, mikor készült és mit mutat? Ez a kék vonal, ez mutatja az autónak a sebességét. Folyamatosan látjuk, hogy az autó hogyan gyorsul, akár a szélegyenes végén 175 km/h-t is elér, és innen hogyan lassulunk vissza. Ezen kívül a Norbi ugye mondta, hogy a gázpedálállást, a fékpedálállását látjuk, illetve hogy milyen sebességi fokozatban megyünk, és mekkora fordulatszámnál váltunk, és hogyan alakul az autónak a fordulatszáma. Ez a pont, ez a metszet, ez azt mutatja, hogy a pályának pontosan melyik pontján vagyunk éppen. Abban a kanyarban ott mi történt? Ez alapjában azt mutatja, hogy a Norbi korábban kezdett el fékezni, mint én egy kicsit gyorsabban engedtem be az autót, de ugye itt is összefüggésekben kell gondolkodni, és azt is figyelembe kell véve, hogy például ő 4-5 km/h gyorsabban ért oda abba a kanyarba, ezért neki korábban is kellett elkezdenie fékezni ahhoz, hogy meg tudjon állni, és a kanyar csúcspontot körülbelül azonos sebességgel teljesítjük már. A kupának a sajátossága, hogy nyitott telemetria rendszer van, ami azt jelenti, hogy bármelyik autóhoz oda mehetek és kiolvashatom. Ez egy VTCC-re nem jellemző, mert ezt hadititokként kezelik ezeket, hogy ki pontosan hogyan kezeli az autóját. Itt viszont nagy segítség, ha valaki gyorsabb nálam, akkor kiolvasom az autóját és látom azokat a pontokat, hogy éppen hol tud gyorsabban menni. Ez most egy ilyen kivételes alkalom ebben a kupában, hogy ennyire látja mindenkinek az adatait, és talán ettől is ennyire jók a futamok, hogy mindenki tanul mindenkitől, és ezért nagyon összerázódik a mezőny. Elkövettem azt a hibát, hogy az elején úgy melegítettem a gumikat, hogy ballábbfékeztem, ami ezeknél az utcai közeli fékeknél nem túl szerencsés, aztán szerintem elmelegedtek a fékek, és akkor visszaestem a végére, aztán fel tudtam jönni még 2 helyet, de végig nagyon élveztem még azt is, amikor a végéről kellett felkapaszkodnom, és várom a következő futamot. It was a big fight. I didn't know that it was so close. He was the first round. He was leading field, and the guy who won the race, he was 3 laps before the end. He was on the 6th place, and he won the race. Felértékelődött a bajnokság azzal, hogy a 3 holland srác érkezett. A Nils egy Clio és Suzuki bajnok, és harmadik tudott itt lenni óriás meccsben. Gyakorlatilag végig vele vívtam. Ő is tanított nekünk rengeteg dolgot, illetve mi is megmutattuk neki, hogy azért a magyar mezőny, illetve az RCM Kupa mezőnye milyen. Lesz javítás az autón, többször is összeértünk a mezőnybe a verseny során. Ez egy szerencsétlen eset volt. Voltam 6., voltam 7. A tegnapi időmérő után tudtam, hogy akármekkora előnnyel is nyertem, semmi esélyem nem lesz arra, hogy az első helyen végig tudjak menni. Ez be is igazolódott, megelőztek éppen ahol utolértek már a második körben. Meg jól jött ki a végén a lépés, 3-4 percnél kezdtem el utolérni az első 3-as bolyt, és a végén tudtam előzni. Ugye a második az első, aki veszít, tehát én ez a filozófia alapján versenyzek. Amúgy pedig nem vagyok az. Tudom, hogy van 12 pont előnyöm még a bajnokságban, jelen pillanatban csak ez számít. After the start I was going very well. I came behind Mika, my teammate, the 13-year-old guy who did a fantastic job. And he tried to pull the gap, but I couldn't hold the other guys from, I don't know their names. It's a very strange name for me. Úgy állok ki a rajtrácsra, hogy a Gabi előtt kéne végezni, nyerni kéne,
de próbálom úgy kezelni ezt a szituációt, hogy ez valószínűleg a Hungaroringen fog eldőlni. Ugye 2011-ben az 1-3-as Suzuki kupában indultunk, sajnos folyamatosan olyan gonddal küzdöttünk, hogy csak egy versenyzőnk volt, tehát nem tudtunk akkora elánnal és akkora részben részt venni, ahogy szerettünk volna, de mindig tisztességgel helytáltunk, jó eredményeket értünk el. Idén az RCM kupában indulunk Hatvani Bálinttal, Takács Balázsal és Ronald, illetve Mika Moriennel. Most itt vagyunk 4 versenyzővel, reméljük az évad utolsó hétvégén is rajtos tudunk állni minimum ilyen létszámba, és a jövőre való tekintettel pedig optimisták vagyunk, mert 4 versenyzővel, 3-4 versenyzővel ez teljesen jól működő csapat tud lenni. Fejlődés így is folyamatosan van, tehát folyamatosan újítunk tárgyi eszköz dolgokat. Említetted a jövőt, ezzel kapcsolatban, hogyha egy picit hosszabb időtávokról kezdünk el beszélni, amit tudom, hogy nehéz dolog ennyire előre látni és ennyire előre tervezni, de mi a Gilles Motorsportnak a jövője? Hova lehet ezt a csapatot fejleszteni, milyen kupákban szeretnétek a jövőben indulni? Azt gondolom, hogy mi azon kevés csapatok közé tartozunk, akik nemzetközi tapasztalattal is rendelkeznek. A szerelőgárda, a mérnök segítségével én azt gondolom, bármilyen nemzetközi kupasorozatban el tudunk indulni és tisztességesen helyt tudunk állni. Ennek anyagi függvényei vannak, és versenyző függvényei. A Gilles Motorsport a hosszú távon is úgy gondoljuk, hogy a magyar pályaautózásban részt szeretnénk venni. Shifted with my car. I went from third to second gear instead of third to fourth, so that was not good. After that, my engine was completely had not the power anymore that it should have, and yeah, that was a pity. Az elején volt egy kis kalamajka. Itt az előttünk induló 1-6-os kupában volt egy komoly bufenc az 1-es kanyarban, ennek következtében ugye sárga zászló volt az előtte megelőző bírói posztokon, aminek én mondjuk nem kerítettem túl nagy figyelmet, próbáltam a riválisaimra figyelni és őket megelőzni, majd utána szóltak, hogy utána 4 autót megelőztem lazán és jókedvel, hogy talán vissza kéne állnom a helyemre, mert sárga zászlónál nem illik. Én elégedett vagyok az előző futamhoz képest, ugye most azért az előző versenyen beesett a fékpedálam, aztán 11. lettem, most meg fel tudtam jönni a 6-ra, szerintem ez így elég jó volt elsőre, és nagyon élveztem végig a versenyeket. A bajnokságban vezetünk, kicsit növeltük az előnyünket, ez egy pici megnyugtatást jelenthet, de az utolsó futam az dupla pontos, szóval igazából nem szabad semmit elbizakodnunk meg semmit, úgyhogy ugyanúgy készülünk fel a következő versenyre, ugyanúgy megyünk. Nagyon örülök, hogy ilyen versenyzők között tudtam versenyezni, és ilyen eredményeket értem el. Nekem ez hatalmas teljesítmény, de legközelebb egyértelmű, hogy a pódium felsőfok a cél. Megint a Nilsszel, a holland új fiúval elkezdtem csatázni, és nagyon sokat buktam. Talán visszaestem újra a 6.-7. helyre. Majd végül újra utolértem a Gabit, de ma annyira fantasztikusan védekezett, hogy próbáltam valami váratlant húzni 2-3-szor is, de nem sikerült a számításaim szerint végigvinni ezt, vissza is estem. Bízok benne, hogy a legjobbat tudom nyújtani, és minden erőmmel azon fogok dolgozni, hogy megtartsam a vezetőhelyet. Akár 1 ponttal, akár 10 ponttal, de nyerni szeretnék.